a sok páradozást ez a cserkésznap? Ez már csak a legvégén derül ki, de amit eddig láttam, én annak nagyon örülök, és ahogy beszélget az ember, így körbe-körbe mindenki számol be az élményéről, különböző programokkal kapcsolatban, úgyhogy én úgy látom, hogy ez ismét egy jól sikerült program lesz. Color the wall for we are the same, the color of the skin doesn't speak for you. Make this world a much better place, together we can color the world. Elindultunk egy-két úton, ami nehézség volt, de ez leginkább abból, mert egy-egy nappal nehéz bekapcsolódni egy ilyen szolgálati vagy lelkiségi mozgalomba, vagy olyan dolgokba, amik ilyen szolgálati témák. Leginkább ezeket találtuk, amiket így egy nap alatt elvégezhetők ezek a kertgondozások. Egyébként mindenütt megkaptuk azt a választ, hogy elértük azt szerintem, amik fontosak voltak. Ugye a BKV-nál is sikerült személyesen beszélni velük, és kiudvarolni a lehetséges kedvezményeket. Az önkormányzatoknál is sikerekkel jártunk, tehát mindenütt megtaláltuk azt az egy-két embert, akire szükségünk volt, és aki értette ennek az ifjúsági mozgalmaknak a lényegét és a hátterét, úgyhogy ezekből elég pozitívan jöttünk ki, úgy érzem. Idén nem sikerült elérnünk, hogy a külsőséget, akik itt átrolnak a téren, őket valamilyen szinten megfogjuk. Mindig nagyon nehéz, hogy a külsőséget megszólítsuk. De talán akik így járnak a városba, és most feltűnés keltenek az egyenruhájukkal, illetve a vidámságukkal, ők azok, akik leginkább ezért most tudnak tenni, és remélem, hogy ez sikerült is, erről még nincsen visszajelzésem. Mi van itt most a téren? Tetszik tudni esetleg? Fogalmam is, pedig itt lakom. Itt lakom, de nem tudom. És a cserkészekről tetszik tudni esetleg valami? Igen, annak idején a férjem cserkész volt. Elveszte a cserkésznapot? Yes, for sure. I'm very impressed because you deliver some activities that is not easy to organize in the center of the city. So yeah, it's very good, and I'm very happy to be here in the middle of your youth, Hungarian youth that you have in the groups and in the district too. And which program or activity did you like the most? Yeah, I like some activities as a climbing on your boxes, and also some music with the dancer and the very traditional song and so on. I like this. Nagyon sok jó program volt, kenuzás, biciklizés, a végére a nap is kisütött, nem tudom mi hiányozhat még. Jövőre nagyon remélem, hogy a vidéki cserkésznapokon olyan programokat vehetünk részt, amik legalább 3-szor ilyen jók lesznek, mint ma, amiket mi szerveztünk. Az Erzsébet téren nagyon jól érezték magukat az emberek, én úgy láttam. Főleg a végén a rekesztmászásnál, amikor lemborult a 19. és a 20. egy hiány 20-nál a torony. vár egy szép ország, te rád vár egy szép ország, hová megyünk, hová megyünk. Te rád vár egy szép ország, te rád vár egy szép ország, te rád vár egy szép ország, hová megyek, hová megyek. Nincs ott többé könnyezés, nincs ott többé könnyezés, nincs ott többé könnyezés, ahol